Grácsi vagy, és boldog február kívánok mindenkire. Meg voltam fázva, vagyis meg voltam betegedve, ezért nem tudtam felvenni videót, igazából most is meg vagyok. És igen. Itt vagyunk egy videóban. És itt a lámpocska. Ott a lámpocska. Ott igen, látja. A basz meg hol egy? Van a lámpocska. Látjátok oda a nagy fénylő. Ide fesz. És akkor... Szevasztok, el vagy a Kukás bácsi. És felvesztek egy körre. Nem az kuka! Rossz kuka. Szia kutyú! Szia! Ide. Na, akkor kezdjük. Ennyi volt. Ott a kutya. Bazd meg, bezd! Dobd. Annyi akart. Mit akartam mondani videóba vagy? És nem ide, mert is kamerám idében kell felvennem, úgyhogy a hangot vegyétek fel, Maxer, sziasztok!